Az lenne a kérdés, hogy a tanárnő mit gondol 13L-ről? 13L érdekes osztály. Elég nehéz. Érdekes, mert sokfélék vagytok, sokszínűek vagytok, sokféleképpen gondolkodtok, és éppen ezért nagyon nehéz egységben látni titeket, és egységes munkát összehozni veletek, de azért törekszünk, és remélem, hogy 13. végére ez az egységesség létrejön. Hát nehéz dolgom volt, meg van, meg lesz. Jó csapat. Szeretek velük dolgozni, csak nagyon lusták. Meg nagyon nem dolgoznak otthon. Meg van, amikor egy kicsit, sőt, fel is munkálkozok azon, hogy nem dolgoznak otthon. Igen, minden telefon szól. Így óra közben is ezt szokták, de szóval igen. És nagyon szeretném, hogyha jól tárnál az érettségi mindenkinek, és mindenki megtalálná a jövőbe azt, amit szeretne, és azt, amit kíván. Én azt kívánom nekik, pont azt, amit ők szeretnének, az váljon valóra. Nekem nagyon szimpatikusak voltatok, és nagyon szerettelek benneteket. Most még jobban. Rosszak voltatok 10-be, de a legrosszabbak 11-be. Tehát ez normális dolog ebben a nőkorban. De mikor rosszak voltatok is, akkor is szerettelek benneteket. Mikor a legjobban kiabáltalak rátok, akkor is. Szóval én titeket úgy néztem, mintha a saját gyerekeim lettetek volna, akit nevelek, kitűzök egy célt, azt el kell érjem, azt, hogy elérjem, többét kell elterjem, mert az embert nem lehet úgy nevelni, mint a növény, tehát oda sok türelem kell, több év és sok szeretet. Tehát ha nem vagy képes megbocsájtani, akkor nem tudsz nevelni. Ahhoz, hogy neveljél, kell szeressél valamit. Ha az teljesen meggyőződik arról, hogy szeretem, akkor hallgat rám. Akkor megváltozik, és akkor a végcélt el fogom érni. Azt az ideált, amit 9-ben kitűztem magamnak, hogy 13-ba elérjem. És én legalábbis úgy érzem most, hogy elértem a végcélt. Hogy mindegyikőtök, amikre a legtöbbet kiabáltam, Sándortól kezdve Imit kihagyjuk, mindegyik megértette, hogy mit akartam. És azt hiszem, hogy mindegyik tisztelt, és mindegyik jó érzéssel, ha nem is nagy szeretettel, de szeretettel gondol rám. Hát egy olyan osztály, amelynek mindenki ragaszkodik a saját egyéniségéhez, és nagyon nehéz meggyőzni az embereket arról, hogy például nincs igazuk, és bár néha nincs igazatok. De remélem, hogy megmaradtak egyéniségnek, mindenki olyan, amilyen, és vállalja ezt, de megértitek majd idővel azt is, hogy azért bizonyos dolgokhoz alkalmazkodni kell. Ugyanúgy nagyon jó kis osztály, szeretem mindig, csak a vége fele már nem látott volna egy kicsit többet tanulni és komolyabban venni az iskolát. Mi a véleményem? Azt, hogy jó gyerekek, csak többet kéne velük foglalkozni, mint amennyit mi foglalkozunk velük. Véleményem az, hogy lesz belőlük valami az életben, csak nagyon sokaknak rossz élményük van, nagyon sokat olyan keresztet hordanak, amit felnőttek is nehezen bírnak el, hát akkor ők középkorukban. Úgyhogy sokat együtt kell érezni. Hát, mit gondolok? Azt, hogyha összeszeditek magatokat, akkor sikereket érhettek el az életben. De ezzel a munkaviselettel és ezzel a hozzáállással nem lesz belőle sok minden. Tehát csak megváltoztok akkor. Rengeteg jó képességű, ügyes, talpra esett diák, aki nem mindig ismeri fel a lehetőségeit, őszintén.
aki nagyon nehezen tud alkalmazkodni a mellette élőhöz. Nagyon sok lehetőséget látok előttetek, csak egy picurkát meg kell tanulni. Együtt élni a többiekkel. Tehát engem az zavarta leginkább a 13-ban, hogy nem bírtatok egy közösséget összehozni. Eredményeitek azok elmaradtak a képességeitektől, de szerintem ez is belejátszott. Mit gondolok a 13 erről? Jót vagy rosszat? Hát, azt gondolom, hogy nem voltatok elég felelősségteljesek. És sokkal többet elértetek volna, hogyha kicsit komolyabban vettetek volna az iskolát. Különben egyik sem vesződne el, hogyha összeszednél.